Hello mindenki, üdv újra a csatornámon. Azt tudnotok kell rólam, hogy a PS4-es Ratchet Clanket imádom. Már kétszer kijátszottam, ugye ebből az egyik a Challenge mód, és úgy gondoltam, hogy ezúttal megpróbálnék egy kihívást is megcsinálni. Úgyhogy megpróbáltam egy fegyverrel végigvinni a játékot. Először is tisztázzuk a szabályokat. Az egész játékot egy fegyverrel kell megcsinálnom, és a gadgeteket felhasználhatom. Na hát az Omnivrange egy gadgetnek számít, de megpróbáltam nem használni, csak akkor, ha muszáj volt. Azért azt is le kell szögeznünk, hogy két fegyver nem játszik. Az egyik a Disguise, vagy valami ilyesmi a neve, ami egyáltalán alig sorolható a fegyverek közé. Ez egyrészt azért, mert nincs az játék elején felnyitva, másrészt pedig azért, mert hát egy álca. A másik fegyver pedig a Rhino, ami egyrészt nincs is meg, másrészt pedig gondolom túl erős lenne. A maradék fegyverek közül kisorsoltam egyet, és a győztes a Warmonger felfejlesztve az Omega Peacemaker lett. Ennek a fegyvernek vannak előnyei és hátrányai. Előny az, hogy maximálisra felfejlesztettem, így nem csak hogy erősebb, de több a tölténye, és egy lövés több felé szétágazik, ahogy látható. Mellesleg ez az egyik legerősebb fegyver a játékban. Az viszont nagy hátrány, hogy még így is elég kevés tölténye van. Ennek kapcsán mérsékelni kell a lövések számát. Szerencsére az a néhány lövés legalább nagyon hatásos. Hogy még nehezebb dolgom legyen, hardra állítottam a nehézséget, és megjegyezném, hogy eddig csak normálon játszottam a játékot, így ez teljesen új volt nekem. Ha kinézetbeli különbségeket vettek észre a videó különböző pontjainál, akkor az azért van, mert extrákat állítottam be, és többször visszatértem a játékhoz. Néha elfelejtettem már egyből átállítani az extrákat, mert folyton ezt kell csinálni. Hát azért nem voltam olyan hardcore, hogy egyben lenyomjam az egészet. Na de akkor végre csapjunk a lovak közé. Első helyszínünk a Weldin. Ez nem volt nehéz, nem is egy nehéz pálya. Viszont kár volt szinte az összes dobozra mennem, mert így egy-kétszer majdnem kifogytam a töltényből. Amikor a tréning részhez értem, ott egy kicsit megijedtem, hogy hirtelen kifogytam a lőszerekből, viszont a vendorok használata nem tiltott. Sőt, sokszor szükségem is lesz rájuk. Ezek ugye életet és töltényt adnak, de a kihívás szempontjából nagyon fontosak. A következő dolog, amitől megértem, az egy kapu volt, amin egy Fusion Granny szimbólum volt. Azt hittem, hogy ezt csak a Fusion Granite-del lehet megsemmisíteni, és így vége a kihívásnak. De az Omega Peacemaker egy rakétalövő, és ez is meg tudta semmisíteni. Így folytatódhatott a ki. Ez egyúttal azt is jelentette, hogy a Warmongeren és a Fusion Granite-en kívül nagyon másra nem is lehet végigvinni a játékot. Az Agents of Doom nem tudom, hogy működött-e volna, mert az is egy gránát, de hát ha egyszer kiderül. Következő helyszínünk a Quartu. Itt lehetett egy párszor ütni Clank öklével, de ez nem számít fegyvernek. Ugyanakkor fel kellett venni egy gránátot is. Na hát mivel ezt Clank felvette, én elfogadom a használatát, de ráadásul még ezt muszáj is használnunk ahhoz, hogy tovább mehessünk. Ezután jött a Weldin, na hát itt a nem ártalmas ellenfeleknek megkegyelmeztem, és néha megkockáztattam azt is, hogy az ammo boxokra lőttem. Viszont mindez megérte, ez se volt egy túl nehéz pálya. Ezután jött a Novalis. Nos, hát itt kezdődtek a nehézségek. Itt már tényleg takarékoskodnom kellett a lőszeremmel. A pálya végére érve már nem maradt elég, és meg is haltam. A második nekifutásnak viszont sikerült, mivel kaptam vissza egy kicsit, és hát igazából ezt leszámítva nem volt túl bonyolult ez a pálya sem. Az még csak ráadásul is sikerült kimaxolnom az életerőmet, és ezért egy trófea is járt. Jaj, de jó! Ez meg egyáltalán hogy történhetett meg? Azt majd el is felejtettem, hogy kellett valakit találni a hajó megjavításához, de ez is könnyen ment. Következő helyszínünk a Kervan. Én az űrhajós részekkel sose voltam jóban, és ez itt is meglátszódik. Az első cél az viszonylag könnyen sikerült, de a warbotok felszedése az nevetségesen nehéz volt. Ha a közelükbe kerültem, akkor már le tudták lőni a hajót, főleg mivel a hajónak 50 HP-ja volt. Végül azonban egy-két próbálkozás után sikerült megcsinálnom.
Hát ez egyáltalán nem befolyásolja a kihívást, de gondoltam megosztom, hogy milyen kicseszettől nehéz ez ebben a fokozatban. De itt még nem volt vége, volt egy rendes rész is. Igazából ez sem volt túl nehéz, de azt a Rhinocardot, na azt megjegyeztem. Az első dolgom lesz, hogy azt megszerzem. Nagyszerű, itt vagyunk az ajtónál, és van még egy lövedékem. Hát akkor lőjünk is rá arra a gombra. Akkor lőjünk rá még egyszer a gombra. Nagyszerű. Nem lehet gombokat aktiválni, hogyha rájuk lősz. Pont ez kellett nekem. Hát jó, nincs más választás, mint használnunk kell az Omnibranch-et. Ahogy mondtam, csak szükség esetén használtam, mellesleg most gadgetként használtuk, úgyhogy én ezt elfogadom. A következő rész elég simán ment, és még talált még Goldboltot is. Meg ezt. Ratchet stood and appreciated a tribute to greatness, which really shouldn't be hidden away in a corner like this. A vonatos rész is elég simán ment. Igaz, itt is voltak gombok, de ezeknél voltak robbanószerek, így rájuk lehetett lőni. Ezt úgy érzem kifelejtettem, de a csavar forgatásos részek is az Omnibranch gadget-szerű használatának minősülnek. És akkor a végére még egy kis gyors fitness course. Hát, itt nem volt semmi különös. Következő megálló, Aridia. Itt voltak problémák a töltényszámmal. Először is nem jutott elég lőszer a landságok megölésére, de ez nem volt nagy probléma, mert vissza tudtam menni és venni lőszert a vendorból. Azért ezt bevallom, hogy képes voltam eltévedni. Ezt a kalandot alig úsztam meg egy tölténnyel. Ekkor viszont még nem tudtam, hogy mi fog rám várni. Miután ezzel megvoltam, jöhetett az ügynök megmentése. Na hát itt voltak stresszes pillanatok. Mikor megint lencságokkal küzdöttem az építkezési terület aljánál, akkor majdnem kifogytam a lőszerből. Meg kellett gondolnom, hogy megpróbálok ezt szembeszállni velük egy lőszerrel, vagy esetleg megpróbálom meglőni azt az egy ammo boxot, ami esetleg adhat töltényt. Kockáztattam, de megérte, kaptam lőszert. És hát így sem mentek teljesen simán a dolgok, de innentől kezdve mindig volt olyan szerencsém, hogy legalább néhány lőszert kaptam. A végső harca nem is maradt töltényem, így rá kellett vennem az ellenfeleket, hogy meglőjék nekem az ammo boxot. És szerencsére Peacemaker-ös töltényt kaptam. Ezután már csak annyi volt hátra, hogy megszerzem a gadgetet, a Hydro Displacert. Erre nagy szükség van a játék során, és hát igazából könnyű volt megszerzni, mert nem is voltak ellenfelek az utamban. Következő helyszínünk a Rilgar. Én rühellem ezt a bolygót. Csatornákon keresztül kellett menni, és egyszer egy nagy hibát követtem el. Rácsokat kellett szétzúzni, és az egyiknél az Omnibranch-et használtam. Megpróbáltam megöletni magamat, hogy hát ha ezt meg tudom változtatni, de a rács úgy maradt. Akkor ez most azt jelenti, hogy ilyen hülye módon elbuktam a kihívást? Hát meglátjuk. Végigvittem a pályát. A pálya végénél le kell vonnunk egy töltényt a fegyverből. Ha levonható, akkor nem történt semmi. Ha viszont nem vonható le, akkor vége a játéknak. Nos, eljutottam ahhoz a részhez, amit gyűlölök. A vízemelkedős rész. Azért utálom, mert a végén nagyon gyorsnak és pontosnak kell lenni, különben megfulladsz. Itt is jó párszor meghaltam, de hála égnek sikerült megcsinálni. A győztes próbálkozásnál még maradt egy töltény, úgyhogy folytatódhat a játék. Ez nem tartozik a főjátékhoz, de elmentem a hoverboard versenyhez is. Itt a motto, amit megtett más érted, azt te ne tedd. Ebben az esetben nagyon hasznosnak bizonyultak a szörnyírtók. Volt egy olyan rész, ahol fokozatosan kellett kinyitni olyan helyeket, ahol ellenfelek voltak összezárva. Nagyon jónak bizonyult az a taktika, hogy annyi helyet nyitottam fel, amennyit csak tudtam, és ezután összeterelve az ellenfeleket lőttem szét őket. A végén akkor jöhetett egy kis hoverboard verseny. Elérkeztünk egy kritikus ponthoz, a Nebula G34-hoz. Először megcsináltam a Clankes és a Warship-es mellékküldetést, és ezután jött a java. Először ennél a csomó békalénnél fogytam ki, és hát nem nagyon volt kiút. Aztán a már utána következő szobánál fogytam ki.
És aztán az azt követő szobánál nem volt elég töltényem, hát egyszerűen megőrülök. Na de nagy nehezen eljutottam az első bosshoz. Normál esetben az első bossnak elég könnyűnek kéne lennie. Elég könnyen kikerülhetőek a támadásai, és nincs is olyan sok élete. Na de ebben az esetben ez valami kétséghetől megfingatott. Elég sokszor próbálkoztam. Különböző taktikákkal is próbálkoztam. Rendesen nem akart sikerülni, mert az sok ellenfél miatt kifutottam a töltényből. Megpróbáltam a lávával megölni az ellenfeleket, ez nem működött. Az nyilvánvalóvá vált, hogy töltényt kell szereznem. Vagy így, vagy úgy. A végére összehoztam egy taktikát, ami összekombinálta a lávát és az én lövéseimet. A láva megölte az ellenfelek körülbelül felét, és nekem csak egyet kellett lőnem ahhoz, hogy nagyjából a maradékot elpusztítsam. Még így is nem akart jönni ez a győzelem. Vagy nem kaptam olyan töltényt, vagy egyszerűen az ellenfelek megöltek, vagy nem is tudom, egyszerűen szerencsétlen voltam. Itt merült fel bennem először az a gondolat, hogy feladom, mert annyira nem tűnt lehetségesnek. Viszont többször egész közel jutottam a győzelemhez, így úgy voltam vele, hogy meg lehet ezt csinálni, csak jobban kell próbálkoznom. Lost control of the subject! Begin fire support. Milestone ticked off. Initiate cranial implant. Subject appears to have a fondness for falling into lava. Jim, let's boost the neurotransmitters and see if we can add a few IQ points to this dimwit. Got that under control. Let's keep it that way, folks. Igen, ez az sikerült! Ha még egyszer meglátlak, akkor egy atombombát dobok rád. Következik a Gaspar. Hát, a Gaspar inkább idegesítő volt. Az első küldetésben egy párszor kifogytam a lőszerből, és a vége elég nagy kihívást jelentett. Nem osztottam be túl jól a lőszeremet, viszont 3 dolog a segítségemre volt. Az egyik a Blargok sorozatlövője volt. Ez nem volt túl erős, de egy pár ellenfelet meg lehetett ezzel ölni. A másik az ammo boxok voltak, amiből ha szerencsés voltam, jöttek Warmonger lőszerek. És a harmadik dolog, vagy inkább dolgok, azok a helyek voltak, amik menedéket nyújtottak.
Rájöttem, hogy igazából a grind bootszot védő pajzs is lehet segítségemre. A végét egy párszor újra kellett próbálnom, mert vagy meghaltam, vagy egyszerűen nem jött töltény. A nyertes taktika az a 3 dolog összekombinálásával jött össze, de örülök, hogy sikerült. Megvolt az első küldetés, akkor jöhet a jetpack. Na álljunk meg egy pillanatra. Hát itt az Omniwrench-et használtam, hogy nem tűnt fel ez nekem? Hát igen, itt elég egyértelműnek tűnik, hogy fegyverként használom, sőt, ezeket a vackokat még át is tudtam volna ugrani. Hát akkor elbuktam a küldetést, sziasztok! Na jó, azért nem fogom hagyni, hogy ilyen sok minden elveszten, még csak most jön a java. Meg talán el tudjuk nézni, mert azon a csövön mentem, meg na jó, csak kifogásokat keresek. Itt jött a tényleg idegesítő rész. Na hát az agyak megszerzése nem nagy ügy, de így... Oh, ez egy szép kis oda-vissza út volt. Megszereztél olyan 15-öt, aztán mész vissza töltényed, aztán megint mész agyakra vadászni, és így tovább, és így tovább. De megszereztem a minimum számú agyat, amit a tudós kért, és már mehettünk is tovább. Ja, és persze megszereztem a jetpacket is. Következő helyszínünk a Battaglia. Itt egy rész volt, ahol elakadtam. Próbáltam különböző módokon töltényt szerzni, de nem sikerült. Úgyhogy nem volt más választás, vissza kellett menni a pálya elejére. Miután leszettem a battleshipeket, már mehettünk is tovább. Elérkeztünk a Quartuhoz. Ezzel a bolygóval meggyűlt a bajom. Gyorsan átmentem a Clankes részen, azért azt hadd igyezzem meg, hogy a Warbotos rész az elég nehéz volt, és többször újra kellett próbálnom. Ezután viszont a játék megtréfált, mivel a fegyveremet átállított a Combustorre, és azzal lőttem így véletlenül. Emiatt megölettem magamat, és újra próbáltam a Warmongerrel, vagy Omega Peacemakerrel. Ez még csak a kisebbik baj volt, mert ennél a pályánál van a játék egyik legutálatosabb boss fightja, Mizzurkon. Na most én próbáltam különböző módokon töltényhez jutni, de nem akart sikeredni. Egyszerűen nem volt elég az alap 12 töltény a legyőzésére egyáltalán. És úgy tűnt, hogy hát innen nincs kiút. De akkor jött a megmentő. Őszintén egész megfeledkeztem arról a vendorról, pedig még direkt kerestem is ezeket. De a lényeg, le tudtam győzni ezt az éregesítő, undorító Elérkeztünk egy fontos ponthoz. A Deplanetizerhöz. Atya, úristen, a grindolás új jelentést nyert. Na először is volt egy hajós rész, és amint azt már megtudtuk, nem vagyok jó a hajós részekben. Ez számomra tényleg nehéz volt, és nagyon sokszor újra kellett próbálnom. Na végre! Istenem, annyira gyűlölöm ezt a részt. Ezután szerencsére egy lazítós rész jött Clankel, viszont a Regites rész. Az valami nagyon idegesítő volt. Konkrétan majdnem minden egyes helyet legalább egyszer újra kellett próbálnom. Na hát igen, eddig még sose váltak ekkora hasznomra a sorozatlövők. Sok időbe telt, mire egyes ellenfeleket ezzel kinyírtam, de hát a kihívás érdekében minden követ meg kell mozgatni. Az igazi nehézséget azonban a pálya vége jelentette. Itt szinte minden létező dolgot bevetnek ellened annak érdekében, hogy ne tudj tovább menni. Hát, úgy tűnik ez esetben hatásos. Hatásos, mivel egyszerűen sosem maradt elég töltény. Persze, pont ott volt a Weapon Vendor, de hát a lift az csak lefele működik. Ne kérdezzétek miért. Az volt a baj, hogy itt ellenálló tankok is voltak, és egy megsemmisítéséhez 4 lövés kell. Na most, ha 2-t bevetettek ellenem, akkor az már 8 lövés. Aztán volt 2 warbot, amiknek a megsemmisítéséhez 2 lövés kell. Na ezt, ha így összeszámoljuk, ez eddig 10 lövés. Szóval maradt 2 lövésünk arra, hogy elpusztítsuk a blargokat és a robotkutyákat. Hát, nem tűnik teljesíthetőnek, mi? Ammo boxból szükségem volt töltényre, de hát tudjátok már ennél a pontnál, hogy megy ez. Vagy jön, vagy nem. Sokat szenvedtem azért, hogy ezt valahogy összehozzam. Csak hogy
Még jöttek ellenfelek. Na szóval nézzük csak. Van egy tankunk, meg egy csomó más ellenfelünk. Hát, ezt egy lövéssel biztos nem tudom megcsinálni. Azonban kinyílt a kapu. Csak egy választásom maradt. Azt a ketté b***ot k***ba élet, ezt meg hogy csináltam? Na jó, hát sikerült, megyünk tovább. Következik a Calibur 3. Várjunk, hogy mi? Oh. Hát akkor megyünk vissza a batáliára. Na igen, nem figyeltem, hogy az egyik küldetést meg kellett volna csinálnom. Ennek a végén igazából csak egy infobot van, úgyhogy el kell menni a Pokitárúra. Eleinte egész simán ment az egész, de a második telepatopusznál kifogytam. Szerencsére tudtam szerezni egy kis lőszert, ami egy ideig elég is volt. Utána viszont a hajós részhez úgy tűnt, hogy nem maradt elég lövedékem. Igaz, elsőre majdnem sikerült egész végig túlélnem. A halál után kapott 3 tölténnyel azonban sikerült megcsinálni ezt a részt, úgy, hogy nagyon összetereltem a halakat. Azonban így meg a következő részre fogytam ki. Hát, elég nehezen, de valahogyan sikerült megoldanom, hogy megcsináljam a végét. Fokozatosan egyre több töltényt szereztem, megint azzal a mottóval, hogy amit nem kell megtenned, azt ne tedd. Aztán a legvégén megint volt egy hajós rész, de igazából ez kivételesen egy jó. Na így, hogy tényleg minden megvolt, mehettünk a Calibur 3-re. Nos, ez így tényleg egy nehéz pálya. Itt tényleg jól be kell osztani a töltényt, különben újra kell csinálni részeket, mint ahogy az nálam is volt. Megvolt a jetpack-szerű upgrade, úgyhogy progresszelhettünk, de hát nem volt könnyű dolgom, ahogy azt már mondtam. Hülyeség volt szinte az összes ellenfélre menni, mert így folyamatosan kifogytam. Próbáltam is az ilyen részeknél minimalizálni a töltény használatot, de hát néha egyszerűen muszáj volt lőni. Nagy nehezen eljutottam a Weapon Vendorhoz, és a pályának már csak egy része kellett. Ez a kihívás szempontjából tényleg a legrosszabb rész volt. Itt a játék már mindent bedob ellened. Sajnos megint rosszul osztottam be a töltényemet, és egy egész garmadán kellett átjutnom. Na nézzük, mi az alapfelállás. Szóval van 2 lángszórós blarg, akik természetesen elállják az utadat, van 2 óriás hajó, van 4 kisebb hajó, van egy jó pár warbot, és egy csomó egyéb blarg. Ja, meg persze, egy kis idő után ezek mellé érkeznek kaszás robotok. És ha ez még mindig nem lenne elég, akkor a pálya legvégén van egy csapatnyi tüzes robot. Hát ez hihetetlen. Maximum töltényszám nélkül ez képtelenségnek tűnt. És igazából nem is tévedtem nagyot. Ha úgy döntesz, hogy megpróbálsz szinte mindenkit, aki az utadban áll megsemmisíteni, akkor nem fog elég töltény maradni az utolsó robotokra. Ha meg úgy döntesz, hogy ignorálod az ellenfeleket, akkor meg egyszerűen meg fogsz halni. De komolyan, még Amerika kapitány se tud átfutni egy ilyen nagy tömegen. Elég sokszor próbáltam megcsinálni, de sehogy se akart sikerülni. Hát jó, akkor nem maradt más választás, vissza kell menni a Weapon Vendorhoz. Na ne szórakozz velem! Erről tisztára megfeledkeztem. Hát jó, akkor Weapon Vendor nélkül kell ezt megcsinálni. De hát minden hiába, ez egyszerűen túl bonyolultnak bizonyult nekem. Megszámoltam, 6-szor próbáltam újra, és egyik alkalommal se sikerült megcsinálnom. Igaz, egyszer elég közel jártam. Ha annál az egy alkalomnál marad egy töltényem, csak egy, akkor valószínűleg sikerült volna. Feleslegesnek tűnt próbálkoznom, mert túl sok robot volt a pálya végén. Őszintén szólva azt se tudom, hogy lette volna értelme, mert ha máshol nem, az utolsó boss fightnál valószínűleg elbuktam volna. Nem mondom, hogy lehetetlen ez a kihívás, mert ha jobban beosztom a töltényemet, akkor valószínűleg sikerült volna ez a pálya is. Sőt, annál az egy jó próbálkozásnál, ha lett volna ugye egyel több töltényem, akkor meg is vagyok. Az már ugye nem fog kiderülni, hogy mi lett volna utána, de elég biztos vagyok benne, hogy ha valaki elég ügyes, akkor tényleg meg tudja csinálni. Csak hát az nem én leszek. Mellesleg megpróbáltam csinálni ezt a részt úgy, hogy minden fegyvert használtam, és így még nehezebbnek bizonyult.
Felmerülhet a kérdés, hogy ha a Warmongerrel nem sikerült, akkor mi van a Fusion Grenade-del? Mert arról volt szó, hogy azzal is talán meg lehet próbálni. Hát emberek, én azt mondom, hogy ha az erősebb dologgal nem sikerült végigvinnem, akkor a gyengébbel főleg nem fog. Na most a Fusion Bombnak 17 tölténye van, tehát ez valamit segíthetne, de a közeljövőben biztos nem fogom megpróbálni. Minden esetre érdekes volt ez a kihívás. Bebizonyította, hogy egy fegyverrel bizony nem egyszerű egy Ratchet & Clank játékot játszani. És hát megtapasztaltam a nehézségeket is, ami ezzel jár. Viszont én voltam az első, aki megpróbálta, vagy legalábbis csinált ebből videót, és bátorítok mindenkit arra, akinek megvan ez a játék, hogy próbálja meg. Garantáltan nem lesz könnyű. És ha még sikerülne is, akkor engem tessék tájékoztatni. Nos, hát elérkeztünk a videó végéhez. Sokat bajlottam, és még sokat is fogok bajlódni ezzel a videóval, de remélem, hogy megéri megcsinálni. Ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és ha kedvelitek a videóimat, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!